Sziasztok! Szeretnék bejelentkezni újra a Chosen-nel kapcsolatosan, mégpedig arról, hogy egy hete volt körülbelül a Chosen konferencia kint Floridában, ami azt jelenti, hogy összejönnek a színészek, nagyon sokan vesznek jegyet, és el is utaznak oda, és vannak nyereményjátékok is országonként, és Magyarországon a sorsolásnál engem húztak ki, és nyertem egy online jegyet, és tudtam kapcsolódni, és erről szeretnék nagyon röviden mesélni most nektek. Azt kell tudni, hogy lesz a Chosen Universe, és ez azt jelenti, hogy képzeljétek el, 5 sorozatot fognak leforgatni, és ezzel foglalkozik most Dallas nagyon-nagyon sokat. Beletenném kitérőként azt is, emlékeztek Schulára? Ő egy német származású hölgy, és ő eredetileg nem lett beletervezve a Chosenbe, de úgy volt, hogy Nikodémusnak a felesége lesz, csak túl fiatal volt, ezért Dallasék azon gondolkoztak, hogy milyen más szerepet adjanak neki, és így került ő Barnabás mellé, és az a meglepetésem, hogy ők végig jelen lesznek a Chosen sorozatban egészen a végéig. Ez egy nagyon jó hír. Ugye az első nagy részt azt 2021-ben adták ki és nézhettük meg, és így lesz az 5. nagy résszel is, amit leforgattak, és azt 2025-ben láthatjuk majd. Viszont a 6. és a 7. nagy részt azt majd 2027-ben, mert közben fognak egészen más filmek is kijönni, és ezeket szeretném most felsorolni nektek. Annyit még elárulhatok, hogy a 6. nagy rész az Jézus Krisztusnak a keresztre feszítéséről fog szólni, és hát a 7. rész az pedig arról, hogy mi történik azután, miután elgörgetik, vagyis miután már nyitott a sír, inkább így fogalmazom. Na és akkor jöjjön most az az 5 meglepetés, amiről szerintem jó, hogyha tudtok. Szóval ez az egész, ez úgy neveztetik, hogy Chosen Universe, és lesz egy közülük, ami a Mózes könyve, ami valószínűleg Mózes 5 könyvéről szól. Lesz egy második, ami a jövőre utal, és The Way, az a címe, az út, és képzeljétek, hogy ez azzal lesz kapcsolatos, azokkal a rómaiakkal, akik akkor a tanítványokkal voltak, és körülöttük, és látták őket, és azok, akik Jézushoz fordultak a rómaiak közül, és szerintem az ő életükről fog ez szólni. És akkor jöjjön a 3. Józsefről is lesz egy nagy film, és ezen belül, ha jól emlékszem, lesz 7 epizód. És képzeljétek el, hogy egyébként Pállal is fogunk találkozni, és Lukáccsal, akivel karácsony környékén találkozhatunk majd, és annyit elárulok, hogy ott lesz Simon Péter is, ugye Sahár, és ott lesz Elizabeth is, ugye Liz, és sokan mások is. Az utolsó, amiről szintén szeretnék említést tenni, az pedig a The Adventure, ami gyerekeknek szól, és Jézus élete van feldolgozva egy nagyon-nagyon szép úton és módon. Na és képzeljétek el, mikor ez az egész lefut és vége lesz, akkor Dallas el fog menni egy nagy pihenőre, és 1 évig pihenni fog, mert nagyon-nagyon sokat dolgozik, és ezt kívánjuk mi is neki, hogy nagyobb pihenjen. És hát fogtok hallani majd még az 5 és 2 stúdióról, amiben nem csak ők 3-an lesznek, akik most jelenleg írják a Chosen-t, a Dallason kívül, még 2-en, hanem sokkal többen lesznek és más felosztások lesznek. Remélem, hogy örültetek ezeknek a jó híreknek, és Isten áldjon titeket, sziasztok!